Sziasztok, itt újra ezt után. Újra Dead Risingot fogom játszani. Legutóbb már megnyertem maratonnal a 72 óra mód, mert az Overtime módot. Most az Infinity módot fogom játszani. A következőképpen, tehát itt a tét az, hogy milyen hosszabb ideig túlélni. Tehát itt összesen 17 nap 7 órát lehet túlélni. És aki megtör 8. napon is életben marad, az már a túlélés mesterének fog számítani. Tehát itt mi lesz a lényeg? Sziopatákat meg kell ölni. Ha megvan az összes sziopata, akkor el kell fogyasztani az a tőzhezett kaját. Ha az elfogy, akkor már csak az áruház kajáit kell felkutatni. Hogy tovább életben maradhass, de azt a 10. napon kéne elérni, hogy túli. Hogy meglegyen a 18. nap. Szóval, lássunk hozzá. És megszereztem a legerősebb fegyvereket, hogy biztos legyen a sikerem. A legtökéletesebb stratégiát kell bevetnem, hogy sikerülhessen. Három könyvre lesz itt szükségem ahhoz, hogy tovább maradjuk életben. Azon még kurva sokan lesznek. De amíg a sziopátákat, meg a túlélőket győzöm le, addig még nem kell tartanom attól, hogy veszítek pár napot. De csak a 7. naptól kezdődik el az igazi mulatság. Ha legyőztem minden sziopatát. Mert ha minden sziopatát is túlélt legyőztem, akkor már megnyertem az Infinity módot. Viszont ki is olyan túl tudnék élni 17 napot. Sajnálatos módon ez 34 óra, 35 perc, amíg el lehet érni a 17 óra, 11 nap 7 órát. Tehát, hogy a túlélés mestere így az 17 napot, vagy amit úgy mondanánk angol, hogy 17 days survivor. Aki azt túlél, az már mestere a túlélésnek. De azzal is elégedett leszek, a 17. napon halok meg, legalább mindent megpróbáltam. Na, hogyha van egy raw meat-em, ezt be kell tenni a mikróba, hogy megsüljön. És akkor a teljes erőmet adja vissza. God damn you! Ezek a geci pszichopaták, ez a kurva gonosz család, aki szórakozásból öl. Aki ennyire gonosz, az megérdemli a halál. Komoly időveszteség, hogyha meghalapnak a zombik. Most még egyelőre nem, de hogyha a sziopaták elfolynak, akkor már igen. Most már van egy survivalistem. Ezt most megeszem.
45 perc, tehát sok el. Ja igen, és egy nap, egy videó. Tehát maximum csak 17 videóm lesz. Ha úgy adódik. A pszichopaták túl sok kaját adnak. Tehát így jól kell gondolni a stratégiát. Na így kell ágyúzni. A pszichopaták sokat adnak, de a túlélők kevesebbet. Szétgyúl a bentiköt. Nyesztyör! Ezt is túl mehetik élni, ha? Szóval a kozásból leszülni, akkor megérdemled a halál. Nekem nem kell sniper, a Rimmel Rabaster tökéletes fegyver. Bizony soha nem kezd fel. Oké. Tehát ők... Azt mindenkit megszereztem, de az itt ellenőrzés. Rendben. Rendben. Jó van, akkor keresd meg... a full courtot, mert ott lesz a következő pszichopata. Tehát amíg pszichopatákat túlélőkkel harcolna, addig nem kell mindent beleadnom. De ha jön a hetedik nap, akkor viszont már igen. Nem, sajnálatok kell köszönöm, hogy itt le kell feküdnöm ahhoz, hogy az, hogy figyeljek. Mert folytonosan kell figyelnem. Ennyi, egy lövéssel kiírtam. Most egyenlően csak egy könyvre lesz szükségem, de hogyha eljönne a pillanat, amikor már tele leszek, akkor már szükségem. Ugye amikor már nincs több túlél, akkor már mindhárma szükségem lesz. Ki kell válni, amíg megeltem a chipset.
Oké, ezt a Benedastért felvettem, most pedig vállalkozni kell.
Ja igen, még valami. A Real Megabustert azt úgy tudtam megszerezni, hogy kinyírtam több mint 53 ezer zombit. Egy játék alatt. Tehát ez csak olyan közel 54 ezer zombival lehet megszerezni ezt a Real Megabustert. Akkor egy tökéletes fegyver lesz a kezedben. Ami még erősebb a Heavy Machine Gunnál is. És ugyanolyan erős, vagy a lézerkard erősebb annál. Ja igen, és a lézerkardot hogy lehet megszerezni? 5 nap túléléssel. 7 napos túlélését pedig egy Arthur Boxer-asót is lehet szerezni. Persze annak nem nagy értéke, nincs olyan nagy értéke. Jó, 8 óra, 1 perc. Hülye barom! Szia kurva anyád! Ezt a fajta fegyvert azt folyton cserélni kell, mert előbb-utóbb elfogy. Oké, most ezt.
56 perc. Kint szóra 8 perc. Kint szóra 9 perc. Én szóra 21 perc. Véd magad! Egy top. Jó védésről. Né, az Isten, itt miért ott vetted fel, te hülye? Nagyon kell vigyázni. Nem szabad ahhoz ilyen értékes tömegenni. Csak a legszükségesebb esetben szabad ezt a tömeget. Thank you.
Bravo. Tűnj. Túl erőben vannak. Nekik a Spitfire. A bújja és gondoljuk el a következő stratégiát, tehát. Aztán Adam, Sally és Ellen. Már emlékszem. Már tudom. Nem elfeltéri. A Lee meg a Bastet folyton cserélni kell. Jó, persze, ezt ne felfedjen lehetni, jövőre megyek ide.
Ezt teszem meg. Elére mondjuk, ha jó szápiba csukja, akkor majd megeszem azt a pizzát.
Bravo. Ilyenkor már bizonyára 15 óra lehet. Várjatok. Tovább.
Jó, megjövni. Még túl sosem nappal van, hogy idejéljük. Akkor 3 HP után.
Jó van, akkor most vissza. Senki. Akkor még egy óra. De akkor tudod, mit inkább bemekeszem. A pizzát is utána. Thank you.
Négy lövés elég volt. Tovább. Ja, a legutóbbi rekordom az 12 nap, tehát eddig 12 napot tudtam túlélni.
Tudom, hogy ez unalmas folytonosan várni, de szenvedni kell a győzelemért. Szóval 21 perc. Hogy már sem behűlni. Takarja gecibe! A kurva életbe! Még kellett ebbe belekezdenie? Vigyük fel! Így csom a zombikat.
21 óra. Aj, de csapó a fejét, kit hoztuk, kurva. Nincs feje, nincs feje. Nincs feje. Ezzel most már fullon vagyok. Hát hogyha most három könyvet használok, akkor viszont meg kell válnom, ami teljesen a minimumon leszik, és aztán ehetem meg azt a húst. Tehát három... Még ha halál előtt meg kell ezt tennem. Egy másodperce. Legalább.
Már csak egy HP van, meg kell valami, és a minimum... Majdnem teljesen a minimum van, ezt is akkor kell megérnem. És akkor rengeteg idő kéne. Na, ilyenkor kell megenni. És akkor visszanő teljesen az erőd.
Jó van, ennyi, elég lesz mára. A második napon folytatjuk. Sziasztok!